Erdély és a Magyar Királyság megalapítása. Közismert, hogy Géza fejedelem idősebb korában, uralkodásának vége felé, a tényleges hatalmat a felesége, Sarolt fejedelemasszony gyakorolta. Ebben az időben az erdélyi Gyula tisztét a fejedelemasszony testvére töltötte be, aki a helyi hagyományokhoz híven keleti keresztény volt és Bizánc támogatását élvezte. 997-ben, Géza halálakor, fia István fejedelem az elsőszülöttségi jog révén megragadta a hatalmat és energikusan lépett fel a trónkövetelő Koppánnyal szemben. Koppány felnégyelt testéből egy darabot Erdélybe küldött, hogy Gyulafehérvár kapujára kiszögezzék elrettentő példaként, hogy az ifjú fejedelem hogyan bánik azokkal, akik hatalmát kétségbe merik vonni. Ebből érthetett volna az akkori Gyula, aki Prokúj nevet viselt és Istvánnak nagybátyja volt. Egyelőre az új fejedelemnek csak a figyelmeztetésre futotta az idejéből és az erejéből, de megkoronázása és királyi hatalmának megszilárdítása után tettekkel is bizonyította, hogy nem tűri meg országa területén a különállást, a helyi kiskirályokat. Az erdélyi Gyulával való 1003. évi leszámolásról tömören így számolt be egy német évkönyv. A Magyar István király sereggel ment anyai nagybátyja, Gyula király ellen, feleségével és 2 fiával elfogta, országát erővel kereszténységre hajtotta. A rokonait Esztergomban látta vendégül István király, ezzel is alátámasztva nagy lelkűségét. Innen Gyula Lengyelországba szökött és annak királyától kért és kapott támogatást saját királya ellen. Ennek ellenére István király a szökevény után engedte annak feleségét, ezzel csak fokozva tévejgő rokonaival szembeni kegyességét. A Gyula 2 fia viszont magyar földön maradt, és sokáig szolgálták hűen királyukat. Erdély a Gyula eltávolításával a királyság része lett, s a hagyomány úgy tartja, hogy István király a Gyula helyébe Zoltánt nevezte ki. Ami az idézetműben a Gyula népének kereszténységre térítését illeti. Egyrészt az erdélyiek egy része a kereszténység görögágát követte, a többiek valóban nem lehettek keresztények. Ezért a térség lakóinak megkeresztelése, illetve a keleti kereszténység visszaszorítása ellensúlyozása céljából István király megalapította az erdélyi püspökséget, Gyulafehérvár központtal. Még István király uralkodása idején megalakultak az első királyi vármegyék Erdély területén is. Az erdélyi vármegyék közül az első és a legnagyobb kiterjedésű Fehér megye volt, amely a Gyulafehérváron székelő királyi ispánnak volt alárendelve. Erdélynek a magyar államba való beillesztése nyomán megalakultak a többi vármegyék is. Kolozs, Torda, Doboka, Hunyad, Küküllő és Szolnok. Azért is fontos volt Erdély területének birtoklása és közigazgatási megszervezése, mert több jelentős működő sóbánya volt a területén. Dés, Torda, Marosújvár, amelyek termeléséből biztosították a királyi udvar és az alföldi magyarság sószükségletét. A királyi sót a Maroson szállították egyrészt, másrészt a Messzeskapun szárazföldi útvonalon. A vármegyék középpontjául szolgáló erősségek, Erdélyben is kiépültek, ezek többnyire földvárak voltak, amelyeket gerendákkal erősítettek meg. Kivétel volt Gyulafehérvár vára, mely a hajdani római erősség építőanyagából épült, ezért igen erős volt. Az erdélyi királyi, ispáni, várak és vármegyék nevüket vagy az alapító első ispánról vagy a közeli folyóról kapták. Az első csoportba olyanok tartoznak, mint Torda, Doboka, Csanád, Kolozs, s a másodikba Küküllő, Temes, Kraszna, vár, illetve vármegye. Miközben a vármegyéket megszervezték, s védelmi rendszerüket kiépítették, azokon kívül is figyelőhelyeket létesítettek és határerősségeket hoztak létre, hogy a 11. század második felétől egyre gyakoribbá váló keleti betöréseket jelezzék, illetve ha lehetséges megállítsák. Ha István király nagylelkűen bánt rokonaival, az erdélyi Gyula családjával, ez nem volt érvényes Ajtonyra, ki maga is törzsfőnöki nemzetségből származott és birtokán kiskirályként viselkedett. Ajtony, Marosvár ura, éppen azzal vívta ki István király haragját, hogy megvámolta a Maroson szállított királyi sót, s ezért a király Csanád vezért küldte Ajtony leverésére. Ajtonyról még azt is tudni kell, hogy a Maros alsó folyása mentén, ma azt mondanánk a Bánságban, volt nagy kiterjedésű birtoka és ő is keleti keresztény volt, aki bizánci támogatást élvezett és székvárában görög monostort alapított. Csanád győzelmes hadjáratáról Ajtony ellen a Szent Gellért legenda számol be, s arról is, hogy a győzelem miatt István király megjutalmazza Csanádot. A királyi háznak és Ajtony házának vezérévé tette.
Mert azt mondta a király: mától fogva ezt a várost nem a Marosról, hanem Csanádról fogják nevezni. Mivel megölted az ellenségemet seregének közepén, ennek a tartománynak ispánja leszel, és azt nevedről fogod nevezni, Csanád lesz a neve nemzedékeken át. Csanád az általa vezetett királyi vármegyében megszilárdítja a királyi hatalmat, és valamivel később, a latin kereszténység terjesztésére királyi támogatással létrehozza a csanádi püspökséget. A bihari püspökség is, akárcsak a csanádi, István uralkodásának második felében keletkezett, amikor az egyház szervezői tevékenység elért ezekre a királyság központjától távolabbi területekre. Bihar vármegye, Kelet-Magyarország legnagyobb vármegyéje, és már István király uralkodása idejéből a trónörökösi, hercegi, birtok központja. Ahogy a király fenntartja magának az ország területének nagy részét, és van külön királynői, királynéi, birtok, ehhez hasonlóan a trónörökös még trónra kerülése előtt kap egy hercegi birtokot, amelyet maga kormányoz. A hercegség, vagy ahogy még nevezték dukátus, keleti, bihari központú, ezért van kiemelt fontossága Biharvárnak és a bihari püspökségnek. Ezt a hercegi birtokot, kormányzóságot először István fia és kijelölt trónörököse, Imre herceg kapta meg. A későbbiekben is ez a hercegség sokszor gyakorlóiskola az eljövendő királyok számára. Nem ritkán a hercegek pénzverési joggal és jelentős haderővel bírtak, s fontos szerep hárult rájuk az országot keleti irányból érő támadások elhárításában. Sőt, az is előfordult, hogy erejükkel a királyi rokonuk ellen fordultak a merészebb hercegek. István királynak az 1038-ban bekövetkezett halálakor a Magyar Királyság egy jól kiépült állami, vármegyei és egyházi szervezettel rendelkezett, amely még Erdély és Külső Erdély területén is elég erős volt, hogy kibírja a pogánylázadások és trónharcok okozta megpróbáltatásokat.